Na, hát mire megépítettem, még a Blood Moon is feljött, ami szuper. Várom már a mobokat, hogy szétbombázzák, amiket frissibe építettem építményeket. Ja! Erről beszélek. Szóval igen, nagyon jó lesz ez így. Jaj, ne, ott jönnek a creeperek, meg Enderman is sétál a tetején. Jó, egy kicsit most visszahúzódok, mert nem sikerült kivilágítani ezt a területet, szóval rengeteg mennyiségű mob fog most jönni. Megpróbálom valahogy túlélni ezt a Blood Moon-t, remélhetőleg nem robbantják addig szíjjel a veteményes, és aztán reggel folytatjuk. Kecske! Na, ezt üzenem az összes momnak, aki jön most Blood Moon-kor. Ne! Minek a hangját hallottam? Valami, mintha rám akart volna robbanni még az utolsó pillanatban. Nagyon satisfying ezt egyébként így nézni. Mi, hogyha beleszaladok? Ah, ez is valami jó érzés, nem tudom miért. Jó, jók ezek a fények. Minecraft egy kicsit ilyen szokatlan látvány. Felviszem ezt a sűnt, ezt a szerencsétlent kiszabadítjuk végre innen, mert hogy nagyon régóta itt szolgál, és őrzi nekünk itt az atomreaktorunkat, szóval most jó fej leszek, és megfogom, és végre felszabadítom innen. Elviszem méghozzá egészen pontosan az űrbe. Support Creeperhez. Gyere te Simon, te bánatos sűn Simon. Kapsz egy szobát az International Space Stationünkön, de hogyha bármi leolvad itt a távozásodban, akkor te leszel a hibás és visszadoblak itt a reaktorba. Ő volt eddig a felügyelő úr, most senki nem fogja felügyelni. Lehet, hogy kéne valami új állatot szerezem, aki addig is felügyel. A Slimy! Nem az a baj, hogy te kiteleportálsz onnan. Majd lehet, hogy téged is fel kéne vinni ide az űrállomásra. Itt így arrébb tollak még mielőtt bedarál téged ez a kapu. Csak hát először még szobákat kéne kialakítani nekik. Tehát most már mindenhol lesz oxigén. Nem kell őket féltenünk, sőt, ki is próbálom. Pont ezekben a nagy termekben eddig nem tudtam megoldani, de rájöttem egy-két trükközéssel. Ja, most már itt is van oxigén, itt csak kell félteni az állatokat. Szóval ez tök jó, viszont ezekben a kis termekben abszolút biztonságban lesznek. Nem, mint hogyha a Sön is mondta, annyira nagyon féltenénk, eddig egy atomreaktor közepébe volt, mint felügyelő, és olyan mértékű sugárzást kapott, mint ezelőtt meg soha senki, de nem baj. Csináljunk úgy, mint hogyha féltenénk őket. Gyere, support képe, neked akkor még lesz egy helyed. Te leszel itt fő központtól a kapitányi fülkében. Eddig ez volt itt az alvó részleg, de rájöttem, hogy igazából ez annyira jó helyen van, annyira központi helyen van, hogy igazából megkaphatja a support creep. What? Support creeper? Support creeper? Lehet, hogy csak rilogolnom kell, és biztos itt van. Nézzük csak. Hova tűnt? Lehet, hogy ugyanott maradt, ahonnan felvettük előbb. Oh, te jó ég, de rám ijesztettél. Hozom is ide a vákuum csöveket. Mindenhol gyémátot látok. Valami furcsa textúra bágjaim vannak továbbra is. Vagy lehet, hogy ezt most már csak halucinálom? Vagy ti is látjátok itt a gyémántot? Olyan szép, mindig el akarom menni, de sose fogom, mert csak ilyen diglibábként látom, vagy nem tudom. Ezeket akkor gyorsan feloktojáljuk. De hülye szó ez a feloktojálás, de mindegy, oké, megvan. Ez lesz majd a sima drakónium blokkjainak a fejlesztése, hogyha majd szeretnénk ilyen sárga páncélt készíteni. Gondolom az evéken drakónium blokk az majd ehhez fog jönni. Micsoda 300 millió RF kell egyetlen egy adag átfejlesztéséhez? Ez questbook? Nem tudom, mondtam-e már nektek, de ez a questbook ez nem normális. Nagyon szuper, szóval amúgy tényleg érdemes megcsinálni őket. De rég tapasztottam kenyeret a falra. Ó, basszus, én is meg fogok halni. Nem szabad lemenni erre a szintre, mert pillanatok alatt szétdarálnak ezek a mobok, még így pajzsal is. Amikor az ember azt gondolná, hogy fejlesztette eleget a páncélt, és nem. És még mindig nem. Ó, te. Gyerünk, már csak pár lövés. Csak pár lövés, oké, megvan. Ó, de legalább én is meghaltam. Vagy hát én nem legalább, mindegy, meghalt az a lényeg. Hát akkor építsünk ide egy vidört, úgyis már annyi boszt megöltünk ezen a területen, és egy vidör sem lesz elvileg mostanában már olyan nagy kihívás. Meg hát vidörfejekből is van most már vagy 600, szóval ez rengeteg. Na most... What? Mi történt ezzel a vidörrel? Azt mondja, hogy barátságos lett egy 512 életű pink botaniai vidör. Aki kicsit fogykós szegény, vagy nem tudom mi baja van. De a lényeg az, hogy nem bánt. Na, ennyire boldog, vidám vidört sem láttam még sosem. Ez egy csodálatos dolog, minden vidört így szeretnék látni. Ha megütöm, arrébb teleportál, de ez valószínűleg csak a képessége miatt. De nem tudom irányítani, csak felülni a hátár, hát ez micsoda. Viszont, így már nem fog idézni nekem minionokat, tehát akár ezt esetleg le is tudnám fogyasztani. El is indult, jaj de szép, hát nézzétek meg, felnőtt. De gyorsan felnőnek ezek az astrominerök, olyan kis fiatalok, aztán már is megindulnak a nagy virágba. Kiszállnak a fészekből. De a kérdés az, hogy most ezzel mit kezdek, hogyha én ezt leteszem valahová, akkor lesz egy ilyen portable gályám, amit bárhová le tudok pakolni? Nézzük itt. Hát, sok mindenre számítottam, de nem erre. El is tűnt. Ott is van, el is indult, gyerünk.
imádlak. Mondtam, hogy imádlak, imádlak. Király, szóval így áll össze végül a szerkezet. Tudom, hogy kicsit bonyolultnak tűnne, és lehet, hogy rosszul magyaráztam, és ezért elnézést, nem annyira egyértelmű. De igen, elég komplikáltak tudnak lenni ezek a peer-to-peer csatlakozások. Úgyhogy, de lesz még ennél komplikáltabb is, haha! Mindenesetre ebben a részben rögtön egy vakon szimulátorral fogjuk kezdeni, ugyanis azt vettem észre, hogy hiába bővítettük az elmúlt epizódokban. Ezeket a pincéket további helyre van szükségünk. Tehát tényleg átcsapunk vakon módba, és akik nézték a kodos streameket, azok azt is tudják, hogy pontosan milyen hangot ad ki egy vakont, az pedig nem más, mint a... Mondom, még pontosan a dizájnját nem találtam ki. Nem szeretném nagyon fancy-re megcsinálni, mint mondjuk a pince többi részét, mert ennek pont az lenne a lényege, hogy tényleg minden gépet csak úgy le lehessen hájni, mert hogy így egy helyre ledobálni őket, és akkor tudjanak ott működni egymás mellett. Úgyhogy nézzük meg például, mit termelt a Astrominerünk. Hát, that's cute.